3 nap északi szélben, vacogásokban, ostromokban, pulóveremben illatod. Hova vezet ez? Na hiszen mi a fene lesz? Micsoda beteges, rákfrancos élet. Én itt nézem, te meg ott nézed, hogyha jól megbeszélnek a jegenyénk. S levele hova repül el? Így szállok én is el nem sokára, te pedig így hajolsz, majd utána annak a személyvonatnak, melyen utazom. Haza én, haza egyedül. Aztán csallak egy évig a feleségemmel, te meg majd engem a szeretőddel. Ebből áll ki az ősz meg a tél, csupa csavaros, kibuvó, csupa csalatás. De jövő ilyenkor hazamenőben, megint az ablaknál szeles időben, s pulóveremben illatod. Ugye csak is így, ugye így, ugye csak is így. Így szállok, így hajolsz, és így nézek, így mondom újra, hogy rák francos élet. S így hajol, majd meg a szélnek az a jegenye, az az egy, az a hülye fa, az az egy, na te hülye fa.